hangjával is, meg mindennel legyen teljes nagyjából. Oké. Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Portál első rész kommentár változata. A fejlesztői kommentárokat fogjuk végighallgatni, illetve az én megjegyzéseim is benne lesznek, tehát minden egyes buborékot meg fogunk érinteni, illetve én is beleszólok. Hát már szép ez az avatár amúgy. Szóval kameráért köszönet Bájosnak, aki velünk lesz végig, és remélem ezt a remek felvételt majd fel is tölti, illetve linkeli majd az én YouTube csatornámat, és később majd én is az övét. Tehát bármelyikünk csatornájára rá fogtok térni a videók alatti linkekkel. Majd erre készül egy előzetes is, tehát majd úgy fűzzük össze, hogy lesz az én előzetesem, és ez az első rész, ami elkészül. Tehát majd egy playlistet keressetek majd. Na, kezdjünk is bele. One of the things we learned from Narbacular Drop, our student project that became Portal, was that players often thought portals took them into other spaces, or even other dimensions. To help fight that notion, we start players in a visually unique room with memorable objects, so that when they walk through a portal for the first time, they have a clear point of reference which communicates the idea that they're still in the same basic location. For instance, the radio, which is playing an instrumental version of Still Alive, helps as well by providing some audio continuity. It's absolutely critical that players quickly wrap their heads around what a portal is. We noticed early playtesters grasped the concept much more quickly when they caught a glimpse of themselves through a portal. So we deliberately positioned this first portal to ensure that players will invariably see themselves. We put the player character in an orange jumpsuit to reinforce the fact that she's a test subject. Visually, the warmer colors helped her pop out against the colder tones of her environment. Some playtesters were wondering why she could fall so far without getting hurt, the way she would have if she were in Half-Life 2. In response, we added a mechanized heel spring to her lower legs. Afterwards, there was no longer any question about why she could survive such long falls. Na, szóval mint megtudtuk ebből az első háromból, tulajdonképpen eléggé hasonlít a Half-Life-nak a motorjához, tehát a Source motor az alapja az egésznek, illetve ugye ez már köztudott tény, hogy onnan is indult. Közben itt haladunk az első kommentben megemlített zene mellett, de nem sokat, hogy nehogy így bajba kerüljünk a zene miatt. These frosted glass observation rooms make the player feel as if they're being watched at all times, while keeping the identity of these watchers a mystery. The rooms serve a practical purpose as well, since we often use them as convenient and logical light sources for the test chambers. Na, itt arról beszélt, hogy a fényforrás a megfigyelőből jön gyakran, ami látszik is a fényeken. Hát itt eléggé dereng ez az egész, tehát valahonnan onnan jön a fénye. Tehát itt látjátok, hogy semmilyen fénytest nincs, vagyis alig van. Na de haladjunk tovább. Portal is effectively an extended player training exercise. We spend a huge portion of the game introducing a series of gameplay tools, then layering those tools into increasingly difficult puzzles. This layering starts here, where we train the button and box mechanic,
before introducing the more complicated concept of portals. Na, egyébként jól látjátok, ettől függetlenül még meg kell csinálni a feladatokat, viszont Please proceed into the chamber lock after completing végtelen each task. életünk van. First, however, note the incandescent particle field across the exit. This aperture science material emancipation grid will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the aperture science weighted storage cube. Na, szóval igen, hát végül is GLaDOS is beleszól. Please place the weighted storage cube on the 1500 megawatt aperture science heavy duty super colliding super button. És hol a zene hangjának a forrása? We wanted players to feel safe while standing in a portal, so we never kill them or destroy objects within a portal that's closing. Instead, we either push or teleport objects out of a portal as it closes. Na. Szóval itt most kivárjuk a kockáig, és igen. Na, ez elég gyakran történt meg, amikor még kezdő voltam, elég gyakran ragadtam így be. Hoppá! Igen, az ilyenek miatt be lehet Please ragadni. move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test. Szóval, na, tovább megyünk. We very deliberately introduce and train each gameplay concept in Portal, so that once players reach this spot, we're confident that they know what a portal is and roughly how it works. Early versions of the game let players stumble through the beginning, without always understanding what was going on, which really compromised teaching new concepts. The puzzle you just finished was designed so that stumbling around will almost always lead to a dead end. Completing the puzzle requires walking through a minimum of 5 portals in a specific order. This kind of gating, in which a solid understanding of key gameplay concept is required for success, helped standardize the learning curve of the game tremendously. Igen, sok-sok megértés kell ehhez a játékhoz, mivel a portálok működését is meg kell érteni. Persze, tulajdonképpen a játéknak a megjelenése után tulajdonképpen nem is tudom hány évvel készítem ezt a egybekötött gameplayt. És... You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the aperture science material emancipation grip, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth. In early versions of this map, protesters would charge down the stairs without noticing what was creating the portals. We introduced a mandatory pause in the action, what we call a gate, to help ensure that players stop and notice the portal gun making the blue portal. The particle effect and a loud noise help draw their attention. Igen, végül is ezt a hangot direkt hozták létre, hogy igen, Very good. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portals. These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device.
Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you... Na. Egyébként a háttérben hallunk érdekes zenéket is. Hát ott van a jó kis rádió, ami végig elkísér a pályákon, és szeretném minél többször hangoztatni a zenét. Szóval, ami még érdekesebb az egészbe, hogy amikor valaki először próbálja ki ezt a játékot, tehát nulla tudással, az igazából azt sem tudja, hogy melyik része mire való. Tehát sokszor elfelejti, hogy igen, a portál eszköz saját portált hoz létre, akkor na, itt közelebbről meg lehet nézni magát, a modellt, ami eléggé ismerős, ha valaki ismeri a Half-Life második részét, akkor ezt a modellt később meg lehet figyelni a főszereplő hölgy személyében, csak egy kicsit átalakítják a modellt, tehát ő ismerős végül, visszatérő alak. És milyen érdekes, hogy dél-amerikai hölgyet használtak föl a modellhez. Ez csak egy különleges megjegyzés. Na, szóval ezzel a szinttel a kezünkbe a portáleszköz. A portáleszköz bármilyen ilyen fehér felületre tud portált készíteni, és ezt hangos morajlással is jelzi. Ha valaki egy kicsikét is lelassítja, látszik az a különleges ilyen fényvillanásos csillag, ami végigkíséri, míg eljut a célig. Ezt majd mondom, hogy miért érdekes. Na. Please proceed to the chamber lock. Mind the gap. This room was designed to make players understand that entrance and exit portals aren't tied to the color of the portal. Playtesters often assumed that orange portals were exit only, so we created this puzzle to force players to enter an orange portal. When rendering the player's view through a portal, we must render a separate image using a virtual camera which looks out of the opposite portal. To obtain a correct image and efficient rendering performance, we render only what is visible through the limited field of view of the opposite portal and exclude objects which lie between the virtual camera and the plane of the opposite portal. Na, remélem időben. Na, láttatok? Igen, ez a csillagjel. Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested. Na igen, Koladosz kommentjeit is halljuk közben. Szóval nem vagyok egyedül a kommentelésben. Na de a portál megszüntető kapuról. The combination of portal-destroying fields, which we call fizzlers, and the elevators serve a dual purpose. They provide a clearly identifiable endpoint for each test chamber
while also addressing the more practical problem of how to keep players from portaling across level loads. We eventually integrated the fizzlers into several of our puzzle designs. Igen. Szóval arra szolgál, hogy ne jussunk egyik szobából a másikba a portálokon keresztül. Welcome to Test Chamber 4. You're doing quite well. For training purposes, there's generally just one correct solution to these early puzzles. The original version of this room didn't have the glass barrier. Playtesters would often stand on the button to open the door and then shoot a blue portal through the opening, bypassing the box entirely. Since this puzzle was meant to illustrate the relationship between boxes and buttons, that solution, while clever, was a failure. So we added the glass barrier to prevent it. Later in the game, however, the puzzles become more open-ended. Na. Igen. Szóval azt akadályozták meg, hogy valaki hirtelen átmenjen anélkül, hogy egyáltalán a kellő gombot lenyomta. Na, most ezt az alsó kommentet direkt nem fogom lejátszani, mert ez már nagyon technikai komment, ami arról szól, hogy először 10.000 millisekundum volt az ütközési sebességhez kiszámításuk, majd 0,10 millisekundumra gyorsították az egészet, tehát magyarul megmondva felgyorsították az ütközést, illetve a portál megkreálási idejét, tehát elkészítés idejét. Itt csak szimplán beugrunk, és ráhelyezzük a kockát. Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck. Na, és itt egy vágást alkalmazunk majd, és szerintem ezzel fejezném be ezt a részt itt, és örültem, hogy velem tartottatok, illetve Bájosnak is köszönöm, hogy a kamerában segítséget nyújtott, illetve az eddigi kommentároknak és személyeknek, akik a kommentárt készítették. És külön köszönet a Valve szoftvernek. Találkozunk a legközelebbi részben is, és remélem sok-sok kommentet olvashatunk még el. Illetve sok-sok érdekességet is megtudunk. Szóval Bájos nevében is elköszönök. Sziasztok!